Most pedig a vezérsíkokat fogjuk felragasztani a farokcsőre. Készítsük elő a szükséges alkatrészeket, illetve eszközöket. Először is egyenesítsük ki a vezérsíkokat. Most a rugó miatt ugye kitérített állapotban vannak, hogy könnyebb legyen velük dolgozni, illetve beállítani őket majd, ezért ki kell egyenesítenünk valahogy. Nyomjuk őket az asztalra, úgy, hogy a kormányfelületek síkba legyenek, és egy maszkoló szalagot simítsunk rá a vezérsíkra. Ez megtartja a kormányfelületeket. Tehát így már látható is, hogy kiegyenesedett a vezérsík. Ugyanezt megcsináljuk a vízszintes vezérsíkkal is. Lenyomjuk az asztalra, és egy-egy szalagcsíkkal rögzítjük ebben a pozícióban. Látható, hogy ő is kiegyenesedett. Most pedig vegyük elő a farokcsövet. Az egyik végében van egy bevágás. Oda fog kerülni a függőleges vezérsík. Ennek a mérete viszont nem egyezik meg a balzalap vastagságával. Ezt nekünk kell tűreszelővel méretre igazítani. Fektessük le az oldalkormányt. Illesszük a farokcső végét a zsanérvonalhoz. Majd az alkoholos filccel jelöljük föl a vezérsíkon a nút végét. Tehát eddig kell nekünk, itt fog felütközni majd a farokcső, úgyhogy addig be kell reszelnünk ezt a nútot. Hát nem tudom mennyire látszik, de körülbelül 3 mm-t kell még mélyíteni rajta. Most vegyük elő a tűreszelőt, egy lapos tűreszelőt, és finoman reszeljük meg vele a nútot. Mélyítsük be egészen a rajzig. Most pedig alakítsuk a balzalap vastagságához a bevágásunkat. Igyekezzünk szimmetrikusan reszelni, hogy a cső hosszvonalával fusson a bevágás, ne legyen ferde, mivel az el fogja majd téríteni a helyes irányból a vezérsíkunkat. Most óvatosan próbáljuk a helyére a vezérsíkot. Ha nem akar belemenni a nútba, ne erőltessük, inkább reszeljünk még rajta. Látható, hogy szépen belement most már a nútba a balzalap. És kivehetjük a vezérsíkot. Ügyeljünk arra, hogy a szénportot soha ne lélegezzük be. Ha lehet, reszeljük meg víz alatt, vagy használjunk a reszelés közben maszkot. A vezérsíkot fűzzük fel a farokcsőre. Toljuk be körülbelül 10 cm hosszan. És most illesszük a helyére a függőleges vezérsíkot. Most pedig toljuk a vízszintes vezérsíkot a függőleges irányába, egészen addig, amíg a két vezérsík között körülbelül 3 mm távolság nem lesz. Ez a távolság biztosítja azt, hogy a vízszintes vezérsík kormányfelülete majd szabadon tudjon mozogni minden irányba.
Most egy alkoholos filccel jelöljük fel a műanyag távtartót a karboncsőre, csak úgy nagyjából. Most távolítsuk el a vezérsíkokat, mind a kettőt, és itt látható a jelölés. Egy 100-as csiszolóvászonnal itt a jelölésnél csiszoljuk meg, érdesítsük meg egy picit a karboncső felületét. Ez segít, hogy a ragasztás jobban tapadjon a felületekhez. Most jelöljük fel a függőlegesnek a belépő élét is a csőre. És itt szintén érdesítsük meg a felületet. Ha ez megvan, egy papírtörlőt benedvesítünk denaturált szesszel, és zsírtalanítjuk vele a farokcsövet. Fontos, hogy por és zsírmentes legyen mindig a ragasztandó felület. Fontos, hogy jól száradjon meg a felület, ne kenjük rá az epoxit a szeszes farokcsőre. És akkor most kavarjunk be epoxit. Egy kicsit nagyobb mennyiséget, egy ilyen jó nagy borsószemnyét mind a kettőből kinyomhatunk. Igyekezzünk csak annyi ragasztót használni, amennyi feltétlen szükséges. Nem szabad nagyon túl sokat, mert minden egyes gramma farokrészen az majd az orrnál 5 grammot fog jelenteni, mikor súlyozzuk be a gépet. Tehát fölveszünk egy adag ragasztót a fogvájóval, és kenjük be vele a műanyag alkatrész belsejét, ahová a cső megy. Ha ez megvan, akkor vegyük elő a farokcsövet, és kenjük be a vízszintes vezérsíknak a helyét a farokcsővön. És most csúsztassuk a helyére, nem baj, ha ragasztós lesz itt a cső. Most, ha odaértünk, ahol a jelölés van, akkor forgassuk meg a farokcsövet egy párszor, hogy jól eloszlassuk a ragasztót. A felesleges és kifolyt ragasztót azt letörölhetjük a papírtörlővel. Állítsuk be úgy a farokcsövet, hogy a függőleges vezérsíkot be tudjuk majd tolni a helyére. Viszont be kell kennünk epoxival itt a vezérsíknak az élét. Ezt vékonyan bekenjük. Illetve a cső helyét. És toljuk a helyére a függőleges vezérsíkot. És most a fogvájóval oszlassuk el a ragasztót a sarkoknál. A felesleges ragasztót itt is le lehet picit törölni. Még egy kicsikét meg igazítjuk. És most a függőleges vezérsíkot toljuk be úgy, hogy 3 mm legyen a két vezérsík között. Nagyon fontos, hogy beragasztásnál
A függőleges vezérsík alsó és felső éle mindig a cső középvonalára essen. Ha ez eltérül bármelyik irányba, az már kormányfelületként fog működni, és elkormányozhatja a repülőnket. Szóval, ha nem a cső középvonalán fut a belépőél, akkor egyszerűen egy csepp pillanatragasztót nyomjunk oda, aktivátorsprével fogassuk meg a kívánt pozícióba, és már ott is marad. Na de most jön a legfontosabb része a dolognak. Be kell állítanunk a két vezérsíkot, hogy egymáshoz képest derékszöget zárjanak be. Ez nagyon fontos, mivel ha ez nincs meg, akkor a repülőgépünk nem fog jól repülni, mivel a ferdén felragasztott vezérsíkok el fogják kormányozni. Nem fognak megvalósulni a megfelelő szögek. Most ezt beállítani roppant egyszerű. A vezérsíkok beállításához egy kartonlapra rajzoljunk fel egy keresztet, aminek a szárai derékszöget zárnak be, ez nagyon fontos. És ehhez fogjuk hozzáállítani a vezérsíkokat. Helyezzük a rajzot a padlóra, vegyük kézbe a farokrészt, és nézzünk bele a farokcsőbe az orrtőke felől, úgy, mintha egy puskával céloznánk. A függőleges vezérsíkot állítsuk a függőleges rajzhoz. Így már látható lesz, hogy a vízszintes rajztól mennyivel tér el a vízszintes vezérsík, és ha szükséges, akkor állítsunk rajta. Ez nagyon egyszerű, a vízszintes tartópilonra ráfogunk egyik kézzel, a másikkal pedig finoman tekerjük a kívánt irányba a farokcsövet.